váltam huszárnak, de lovat nem adtak, de lovat nem adtak, csak gyalog járattak. Kértem a kapitány, adjon egy paripát, adjon egy paripát, jól viselem gondját. Ez lesz jó, ez a jó, ez a deres csikó, ez a deres csikó, huszár alá való. Ez a deres csikó, huszár alá való. Még áll a Kárpát, büszke gránitorma, és délre folynak onnan a folyók. Hegyek szívéreg, kincsét ide hordva, méret kalászért, külcserébe sót. E gránitölben egy a sors örökre. Erdélyország sok szép vize, bár sokat ittam belőle, ittam, s innom kell be. Bármennyien is voltak, egyre csak jöttek, és úgy látszott, nem fogynak el soha. Megérkezettek, felsorakoztak egymás mellé. Mindenki beszélte mindenki nyelvét. Fegyver nem volt senkinél, mert maga az Úr hívta őket, és az egész környéken jóság és békesség uralt.
kezdődően a zavas, a gutina, a cidres, a kelemélyhavas, a körkényhavas, a hardika és infraróga, a nagy csomárdal, Európa egyik leghosszabb vulkanikus hegyen. Megüzenem a csornai bírónak, márvány kőből rakassa ki az utat, rakassa ki simára, simára csináltassa, jön a tüzér, csikorog a csizmája. Rakassa ki simára, simára csináltassa, jön a tüzér, csikorog a csizmája. A gazvárnya előtt áll egy magas nyárba, alatt a virág, igen sárga teja rózsa, bimbol is van rajta, gyászlevele nincsen, házasodj meg babám, álljon meg az Isten, de nem házasodom meg, mert katonát vagyok, mert a Ferenc Jóska engem besorozott, hogyha Ferenc Jóska nem sorozott volna, még az ősze babám a páron lettem volna. Hogyha Ferenc Jóska nem sorozott volna, még az ősze babám a páron lettem volna. Keribegés, ropogós vonaton, sisakos fejüket kiadják a vonatadakon, de hiába hajtja az idén tavasszal a rozmarinkozat. Te jó anya, fiad dicsért ma őt tanult, szennyel a himnusz dallama, hozzád ki mindig pártfogolt. Már életének hajnalán az üdvig írt hirdeti, s a magyar nemzet, a pogány, a keresztséget. Kalács. Ez jól néz ki. Taníts minket, az eskü mit is jelent. Mesélj nekünk a névtelen hősökről, kik példát mutattak székely becsületben. ...1849. augusztus 1-én Gál Sándor tábornok Tuzson János alezredes vezetése alatt 200 honvédjére bízta a csatát. Székelyek élethalál harcot vívta, Eduard von Galas osztrák tábornok vezette osztrák és orosz csapatokból álló ellenséges hadsereg ellen. A kisszámú székely hadsereg önfeláldozó küzdelmük ellenére vereséget szenvedett, az ellenségtől egy kászani származású ember árulásának következtében.
kibontja szárnyát, szépen és szabadon. Úgy akarom életemet élni, minden áldott napon. Ahogy a réten a tavaszi fényben valahol egy fehér virág, úgy szeretném naponta én is köszönni a nap színaranyát. Ahogy a sólyom suhan a szélben hajnalok hajnalán, büszkén és szabadon, úgy, mint hajnalán. Büszkén és szabadon, ahogy a sólyom suhan a szélben, kék égen a Kárpátok fölött. Büszkén és szabadon, ahogy a sólyom suhan a szélben, kék égen a Kárpátok fölött. Ahogy íjjel feszítve régen, soha nem vesztette büszke népcsatát. Úgy akarom visszamenni, és óvni el. 1764. január 7-én az osztrák császári katonaság itt mészárolta le 200 széket, mert tiltakoztak a határőrizet felállítása ellen. Ezt a gyalázatos eseményt Madészmag veszedelemnek hívjuk. Hogyha eskivételével összeadjuk a római számokat, kijön az 1760. Büszkén és szabadon, úgy, mint hajnalán. Büszkén és szabadon, ahogy a sólyom suhan a szélben, kék égen a Kárpátok fölött. Büszkén és szabadon, ahogy a sólyom suhan a szélben, kék égen a Kárpátok fölött.